Kolibri színház vár. Minden nap mesélünk, mesélünk nektek a YouTube csatornán. Kolibri színház vár, Kolibri színház vár, Kolibri színház vár. Benedek Elek, a galambok. Isten csodája, hogy maradt egy magyar a nagy tatárjárás után. Csajó vizében leli szomorú halálát Béla király is, ha hű vitézei testökkel nem védik a tatárok nyílzáporától, s ha erőnek erejével el nem viszik a csata teréről. Két vitéz kétfelől megragadta a király lovának kantárát, s a többi meg körülfogta, s úgy mentették meg a király életét, elvágtatván torony irányba, árkombokron át, hegyeken, völgyeken keresztül. Valahol Torna megyében állapodtak meg, sűrű rengetegben. Nyomukat vesztette az üldöző tatárcsorda. A szegény Béla király még egyszer lehajthatta fejét az országában. Nem puha párnára, kemény kőre. De nem érezte a kőnek keménységét, fájt a szíve, majd megszakadt. Miért nem hagytatok ott? Kesergett a király. Hadd estem volna el a csata mezején én is, mint drága vitézeim. A hű vitézek vigasztalták a királyt. Ne mondj ilyet, uram! Nem veszett el még Magyarország, velünk a magyarok istene! A király szomorúan mosolygott. Nem hitte, hogy többet föltámad a szép Magyarország. Kimerülten dőlt le, fejét a kőre fektetvén. Álom nem jött a szemére, lelkét gyötörte a nagy búbánat, testét az éhség s a szomjúság, suttogva mondta. Adjatok egy csepp vizet! A vitézek, ám bátor maguk is alig tudtak állni a lábukon, ahányan voltak, annyi felé indultak a rengetegben. Tűvé tették az erdőt, de sehol forrásra nem találtak. Úgy látszik, a források is kiszáradtak, mondta a király nagy szomorúsággal. Étlen szomjan kell elpusztulnom. Látjátok, látjátok, miért nem hagytatok, hogy királyhoz illően halljak meg? A vitézek könnyes szemmel hallgatták a királyt. Életét adta volna valamennyi egy falás kenyérért. Kétségbe esetten tekintettek föl az égre. Ó, uram teremtőm, mutass nekünk utat! S így a jóisten meghallgatta a fohászkodást. Csöndes zúgás, búgás támadt az erdőben, hasonlatos ahhoz, mikor a fák közt nagy sereg madár repül át verdesvén szárnyával a fáknak levelét. Nézzetek oda! Kiáltott egy vitéz. Vadgerlicék! Csak ugyan, egy sereg vadgalamb húzódott át az erdőn, s csöndes búgással, burukkolással emelkedett följebb, följebb egy magas sziklahegynek a tetejére, s ottan leszállott. Talpra vitézek, másszunk föl a hegy tetejére, hát ha találunk ott galambolyásukat. Összeszedték utolsó erejöket, s mind neki a hegynek, föl a tetejére. S ím jól gondolták, a hegy tetején fészkeltek a galambok, s a fészkek tele voltak tojással. A galambok hirtelen fölszálltak a levegőbe. De mintha biztatták volna a vitézeket búgván, burukkolván. Figyétek, figyétek, nem sajnáljuk! A király félig eszméletlen feküdt, mikor visszatértek. De visszatért eleje, enyhítvén szomjúságát a tojásokkal. Drága életét megtartották a galambok. A Szikláshegynek azóta Galambos kő a neve.
nincs messze Görgőfalutól. Ha arra jártok, nézzétek meg jól, s jusson eszetekbe a szerencsés Béla király.